és már is szeretném hívni Olaj Tomit. Tehát van remény arra, hogy emberek, családok, környékek megváltozzanak, és ennek a példája Olaj Tamás is, hadd legyek büszke, a keresztfiam, és az ő története egészen a Csak Egyet szolgálathoz kapcsolódik, ugyanis a nyitás napján, 2011. január 3-án egyszerűen már ott volt. Tehát várta, hogy kinyissunk 3 évvel ezelőtt, és már ő ott volt, mint hát készen egy új életre. De Tomikám, miért is kellett neked új élet? Milyen volt a régi? Hát én kezdjem egy gyerekkoromban. Hát a fiatal korodban. Hát nem szerettem tanulni, a haverokkal lógtam inkább, ami úgy jobb időtöltésnek tűnt, mint a tanulás. Aztán 19 éves voltam, amikor meghalt édesapám, akit nagyon szerettem, és ez az esemény, ez olyan törést okozott az életemben, hogy innentől kezdve csak az ital érdekelt, és a haverokkal így töltöttük az időt, hogy ittunk. De mivel kevés volt a pénz arra, hogy ezt tudjuk finanszírozni, ugye anyámnak az özvegyi nyugdíja kevés volt rá, meg hogy a lakást is fenntartsuk, ezért úgy döntöttünk, hogy betörésekből fogunk élni, és ott Ózdon, a szülővárosomba, ennek megfelelően a terv szerint elkezdtük a környékbeli vikendházakat és garázsokat feltörni, aztán kaptam egy felfüggesztett börtönbüntetést, aztán még egyszer elkaptak, de az már nem felfüggesztett volt, hanem visszakaptam a felfüggesztettet is, és így már 8 hónapot kellett leülnöm. Aztán börtönbe kerültem, megint kijöttem, aztán ismét börtönbe kerültem, megint kijöttem. Aztán a harmadik börtönbüntetésem letöltése után 2010-ben egy ismerősömhez mentem lakni, ott Ózdon, akivel később Ausztriába mentem dolgozni. 8 hónap után úgy döntöttem, hogy visszajövök Magyarországra, de nem vissza a szülővárosomba, Ózdra, hanem Budapestre jövök. Azt még nem tudtam, hogy hova, mert fogalmam sem volt, hogy kihez menjek, mert nem ismertem senkit itt Pesten. Újat akartál kezdeni, ez volt benned? Szóval igen, egy új életet akartam kezdeni, azt még nem tudtam, hogy milyen lesz, de azt már eldöntöttem, hogy bűnözni nem akarok tovább, és nem szeretnék börtönbe kerülni még egyszer. Aztán így kerültem a 8. kerületben a Dankó utcai hajléktalan szállóra, és onnantól kezdve oda jártam melegedni, meg ott töltöttem a nappalok legnagyobb részét. Aztán 2011. január 3-án kerültem az épp aznap nyitó Csak Egyet szociális segítőközpontba, ami rögtön feltűnt az, hogy az itteni dolgozók ezek sokkal kedvesebbek, mint más ilyen helyeken, sokkal közvetlenebbek az emberrel. Úgy meg is lepődtem, mondom, mi van, ezek megbolondultak, vagy még ilyen közvetlen emberekkel nem nagyon találkoztam addig. És ha lehet mondani, hogy a hajléktalanságban van valami jó, nekem az volt a jó, hogy én Csak Egyet belemehettem, mert tényleg látszott rajtuk, hogy próbálnak segíteni, szóval nem csak egy ilyen munkának fogják fel, hanem szívügyüknek fogják fel az egészet. Az igazi változást neked is egy alfa kurzus hozta el, amit ott folyamatosan, hát fél évente egyet igyekszünk tartani a Csak Egyet segítőközpontban. Az alfa kurzus egy ebéddel egybekötött missziós szolgálat, ami nagyon is stimmel azoknak, akik hát éhesek, a jó szóra is, meg az ételre is. Mi történt veled az alfa kurzuson? Milyen változást éltél át? Az alfa kurzuson kezdtem, amit te vezettél egyébként. Az alfa kurzuson kezdtem el megismerni Istent közelebbről, szóval addig is tudtam, hogy van Isten, meg hittem is benne, csak nem éreztem, hogy velem van. Szóval nem ismertem, nem tudtam róla sok mindent. Aztán itt megismertem Jézust és Istent, és volt egy kis kék új szövetségkönyvem, amit szinte naponta olvastam, volt, amit megértettem, volt, amit nem értettem, de amit megértettem, az meghatotta, hogy most is meghat. És jó érzéssel töltött el, és valahogy egy kis idő után egy ilyen belső változást éreztem magamon, hogy már kezdek megnyugodni, nyugodtabb vagyok, közvetlenebb vagyok az emberekkel. Szóval éreztem, hogy ez egy lassú folyamat, de már tudtam, egyszer csak rádöbbentem, hogy velem van Isten, és érzem is, hogy velem van Isten.
És ha veled van, akkor sikerülhet az életed. Igen, körülbelül másfél évnyi keresztségre való felkészülés után, idén január 6-án eljutottam odáig, hogy sikerült megkeresztelkednem, aminek nagyon örülök. Szerintem ez a legfontosabb az életben, eddigi életemben, És vannak gyakorlati változások is, ugyanis már nem vagy hajléktalan. így van, azóta másfél éve dolgozom, állandó munkahelyem van, albérletben lakom, és vannak terveim is a jövőre nézve, szóval tanulok, sok tervem van még ezen kívül is, és elmondhatom, hogy nagyon nagy változást hozott az életembe Isten, főleg a keresztség által, mert amióta közvetlen kapcsolatban vagyok Istennel, azóta 180 fokos fordulatot vett az életem, és minden nap hálát adok neki azért, hogy itt lehetek, és hogy ilyen sok jó embert kaptam magam mellé, és hogy ő velem van, és azért könyörgöm hozzá, hogy tartson meg ebben a csodálatos kegyelmében, amíg élek, és bocsássa meg azt, hogyha néha kicsit rossz vagyok.